a Gimnichi kastélyban csak egy tolmács, akit én viszek, valamint Kohl kancellár, Genscher, jómagam és a magyar külügyminiszter részvételével lezajló beszélgetésen közlöm a kancellár úrral, hogy kinyitjuk a határokat, és kiengedjük a itt lévő németeket. Elmondtam, hogy én mit kérek cserébe, és azok fontos, a magyar érdekeket szolgáló nemzetközi megállapodások voltak. De nem pénzt. Ma sem kérnék érte pénzt. És minden kritika ellenére azt mondom, hogy emberek nem lehetnek. Erkölcsileg nem tudom elfogadni. Emberek nem lehetnek áru, alkutárgyai. Ezen találkozó után a repülőgépen úgy döntöttünk, hogy hát ha már az egyik felet a korrektség azt kívánja, hogy tájékoztassuk a másik felet is. Én magam akartam menni Berlinbe, az NDK fővárosába, de azt a választ kaptuk, hogy Honecker kórházban, és Willi Stoph, aki a akkori NDK-s miniszterelnök volt, is megint lebetegedett, ismét kórházban. Úgyhogy én úgy döntöttem, hogy akkor elég, ha a külügyminiszter utazik ki, és elmondja nekik ezt a döntésünket. Ezt mi meg is tettük. Na ettől a perctől kezdve, hogy ez a látogatás Berlinben megtörtént, én kapom a jelentést a magyar titkosszolgálatok embereitől, hogy észlelik a hatalmas stázi tevékenységet, nem csak a táborokban, hanem a város különböző pontjain. Még olyan fényképet is mutattak nekem, ahol az én 2 általános iskolás korú gyermekem iskolája környékén dátumokkal felírva ugyanaz a stázi ügynök leskelődik, lesben áll, és gondolom, hogy még a tervek között az is szerepelhetett, hogy esetleg nekem vagy a családomnak okoznak kisebb-nagyobb galibákat. Csak tréfásan jegyzem meg, hogy ettől a pillanattól kezdve körülbelül 2-3 hétig tartott, amikor az én iskolás gyerekeimet titkosszolgálati emberek viszik Mercedes-szel az általános iskola kapujáig, várják őket az iskola végeztével, és a kapuig hozzák, és bekísérik az ajtón. A feleségem nem mehetett a piacra egyedül. Én szerintem normális és felelős döntés volt, hiszen minden beleférhetett akkor ebbe. Tehát a magyar szolgálatok tudtak arról, hogy itt vannak, tudtak arról, hogy mit csinálnak, és figyelték is őket, és ha kellett volna, természetesen közbelépnek. Amit az NDK menekültek környezetében, vagy környezetén tettek, az természetesen az én utasításaimra és tudtommal történt. Különösen fontos volt, hogy a magyar titkosszolgálatnak nem a belügyminisztérium, hanem a katonai része, az egy fegyelmezettebb és sokkal célirányosabb szervezet volt, és én a katonai szolgálatokat is használtam, különösen a moszkvai helyzet értékelésében és a többi országban zajló események megítélésében. Amit Magyarországon a titkosszolgálatnak egy másik részlege, tehát nem a felderítés, hanem a megfigyelés, a besúgás, tehát a belpolitika, a kommunista eszmerendszerhez közel álló, a belpolitikát irányító és átszövő titkosszolgálat végzett, azt én semmire nem használtam, nem érdekelt, és később ugye botrányok sorozata is kerekedett ebből. Árnyalt tehát a kép a titkosszolgálatokat illetően. A lényeg az volt, hogy én a tekintetben, amire nekem kellett, arra
azt megbízható csatornákon és embereken keresztül megszereztem. Miért nem akadályozták meg, hogy ide jöjjenek a keletnémetek, amikor már látták, hogy menekültek, innen nem akarnak tovább menni? Egyszerűen fogalmazva, ez lázadáshoz vezetett volna az NDK-ban. Az NDK-ban az egyetlen szabadságolási csatorna, hogy így mondjam, Magyarország, Bulgár és a román tengerpart volt. Ez annyira benne volt a mindennapjaikban és a terveikben, hogy még felelős, magas beosztású, KB tag emberek is leveleket írtak Honeckernek, eszébe ne jusson lezárni a határokat, vagy nem kiadni az útleveleket, mert az rögtön lázadáshoz vezetett volna az NDK-n belül. Maga Ceausescu és Zsivkov, meg a csehek is, de főleg Ceausescu kemény hangon arról beszélnek, hogy Magyarországon, több baráti országban, például Magyarországon, például Lengyel, olyan dolgok történnek, amelyek a nemzetközi munkásmozgalom, a proletár internacionalizmus, a szocialista közösség eszméitől vagy gyakorlatától eltérnek. Ez hangzik el. Ezt követően Ceausescu nem nyugszik meg, mert Gorbacsov erre nem is reagál. Ezt követően jön egy Ceausescu levél, megy Moszkvába, ami levél azt tartalmazza, hogy hívja össze Magyarország és Lengyelország képviselői nélkül egy találkozót, ahol megvitatjuk ennek a két országnak a problémáját. Gorbacsov erre a levélre nem is válaszol, nekem küld a nagyköveten keresztül egy másolatot, és a nagykövet meséli el nekem, hogy felhívta Ceausescut Gorbacsov, és azt mondta neki, mit akarsz, Nicolae Ceausescu? Mit akarsz, Nicolae? Küldjünk tankokat? Úgy, mint 56-ban? Meg 68-ban? Ezt akarod? A repülőgépen hazafelé Gimnikből még nem csak az, hogy az NDK-t is tájékoztatni kell, még egy fontos momentumot szeretnék elmondani. Az egyik tanácsadóm odaül mellém, és azt mondja nekem, hogy ide figyelj Miklós, az, amit most közöltél Kollal, az nem tudjuk mikor. 3, 5, 10 év múlva, de biztos, hogy egy más Európát és más világot fog teremteni. A dátumok, az évek 3, 5 vagy 10 év múlva. Mit ad a teremtő? December 4-5 Moszkva. Tájékoztatja Mihail Szergejevics a máltai csúcstalálkozóról, ahol Bush elnök és Gorbacsov 8 óráig tárgyalnak kötetlenül, napirendek nélkül. Itt tartom a kezemben a tájékoztatóról készített jegyzeteimet, és a tájékoztató egyik pontja a német egyesülés kérdését is már érinti. Csak megjegyzem, hogy ezen a találkozón az NDK-t Modró, akkori NDK-s miniszterelnök képviseli, aki nagyon szerette volna, hogy ott mi szót váltsunk az ő tervéről. Ő is előterjesztett, párhuzamosan Kohl kancellárral már egy úgynevezett 10 pontos tervet, hogy hogyan és miként képzelik el a fal leomlása november 9-e után a két német állam új helyét ebben az új világban.